Sziasztok, itt Kepi, üdvözlök titeket az új videómban, magádon a bandmanezni fogunk a barátaimmal. Sziasztok! Gameover. Sziasztok, én Gameover vagyok. Sziasztok, itt Csapi. Na de, itt is vagyok, és Csapi is mindjárt elkezdi a videót. Igen. Sziasztok! Én Csapi vagyok. És a mai videóban Garden of One-ban. Igen, gyertek ide. Ebbe a sötét képbe. Várja még, joinolj ki, várja. Oda. És én is jövök. Igen. És akkor hárman Poppy Playtime, és mind a hármunk szögéből meg tudjátok Ez nézni. nem Poppy Playtime, ez Garden of Banban. Akkor Garden of GG, Ben. Nem tök mindegy. Kezdjük. Kezdjük, és nagyon közel legyünk egymáshoz, hogy hallják egymás hangját. Gyertek, bújjunk össze. Na, és mind a hármunk szemszögéből lássátok a Garden of One-ban, úgyhogy mehet. Mind a ketten itt vagytok itt a izében. Fel. Jó, bla bla bla. Én Na, mehet is. Várjál már meg. Nézzük. Ott van egy kártya. El is indult. Én még csak most indultam el. Találtam egy kártyát. Na. Oké, akkor menjetek. Mind a hárman játszottunk vele. Tudjátok mi az, hogy Garden of One-ban? Felveszem én. Várja, az egyik Csapi, a te neved meg Kepi. Kepi. Én Kepi vagyok. Igen. És én vagyok Csapi. Didi. Na, kinyitottam. Ezt is kéne. Ó, Gyertek. Á! Ott a bird. Ott van. Lássátok. Én félek tőle. Szedem is össze a tojásokat. 6 tojást kell összeszedni. Mindenki. Ezt csak szólok. Nyom meg a gombot. Egy tojás. Valaki nyomja már meg azt a kék gombot. Egy üzenet. Nem, egy üzenet. Valaki nyomja már meg azt a hülye kék gombot. És akkor itt is van. Ott van egy gomb. Azt nyom meg. Hát nem tudod te? Ott van, látod, az a kék világítás. Miért te nem tudod megnyomni? Nem, mert én akarom ezt a felsőt. Hát akkor megnyomod és lejön. Hagyjuk. Nyom meg. Nem nyomom meg azért sem. Te hülye. Na, már ő akarna. Ott. Hány tojás van eddig benne? Tudja a franc. Mindegyik megvan. Nem. De. Még a Hanna szalazik ebben. Hogyha nem jön ez a szaj ide, akkor én megölöm magam. Gyűjtőszorúszul! Nem ide. Jön, látod? Ott jön. Na, vedd fel. Én nem fogom felvenni. Komolyan, én felveszem. Jöhet az annyi való? Várjatok meg, mert én szeretnék valamit megcsinálni, amit nagyon-nagyon csak... Jó van, hülye gyerek. Jó van. Ez hogy hülye gyerek, ne hülye gyerekezzé. Jó. Várjatok. Nyom meg. Úgy, ti nem tudtak dolgozni? Nyom meg. A fehér meg hun van. A fehérjekkel megnyomni. Ennyit akarok csak neked mondani. Figyelj, ott van az alsó, abban kell de. megnyomni. Ott van az Én alsó. megnyomtam, de ide nem jön semmi. Az alsó. Azt csinálom. A felsővel kell idehozni. Mióta? Mióta anyám pilóta. Amióta az anyád pilóta. Te meg már nyomni. Na ne veszekedjünk, kérlek. Oké. Állítsátok le. Állítsátok le mindenki. Te ne, Hanna. Vagyis te, állíts le. Állítsátok le mind a ketten. Mind a ketten.
állítsátok le. Na, itt is vagyunk. Itt is vagyunk, Elnézést a bocsánat. vágásért, csak egy kis problémák léptek fel. Igen. Bocsánat. Nem tudom, hogy viccel vagyok. Game over, vagy még mindig. Nem tudom. Várj, csak én megyek előre, mert Nem van egy... tudom. Ez a hajó. Ez a 8-as hajó, vagy mi? Hát de én megyek előre. Nem mert- az ő ki. Hát ő a má. Ő a... Hogy is hívják? Cappy. Cappy. Kettő. Én szeretnék előre menni, mert van egy tojás, és azt fel szeretném venni. Nyomjatok el. Lőjetek el. Oké. Mehetek? Igen. Csimi, megyek a hajóval elfele tőletek. Oké. Hú, de jó. De pixel. Hallod, az a pixel. Nézzétek. Az a pixel. Hú, de pixeles az enyém. Ez game És over. valamelyik költők adja be most a tojást a madárnak. Vagy én. Felvettem, versenyezzetek, hogy melyik költök. Hát én már itt vagyok, de neki adom. Én beadom. Adjátok be neki. És akkor lesz egy lila. Lesz egy lila szar. Megvan a lila! Megvan. Megvan, Ügyes voltál, akkor még nem menjetek el, hanem Keti. gyertek ide-vissza. Melyik? Szálljatok fel mind a ketten. Cső. Vigyázz, már le fogsz esni, mert a levegőbe állsz. Te is. Csak És itt te állsz. ugorjatok le. De nem most, majd mikor érintkezik most. Na, és melyik szörny milyen színű? Ezt még nem látom, úgyhogy... Igen? Mi? Igen. Hát melyik szörny milyen színű? Ez milyen színű? Melyik? A madár Az utolsó. az... Gyere ide a madárhoz. Gyerekek, A madár az milyen színű? A madár az rózsaszín. az meg kék. Úgy. És akkor vegyük fel ezt a sárga várjatok, mert először ez kell. Aztán... Engem ez nem érdekel. És gyertek mind a ketten ide. Gyertek. Gyertek jó szorosan egymáshoz. Csak ne lógjatok bele az arcomba. Mert Bocsánat, itt, igen. itt lesz egy boss fight. És semmelyikőtök ne halljon meg. Hanem gyere egy kell kicsit csinálni. közelebb. Hát boss fightolni, majd kinyíl egy padló, és majd ott kell végig futni. De semmelyikőtök Ha ne ide halljon jön meg. ez a hülye, akkor én meg fogom. Semmi... Hol a padló? Hát majd itt fog kijönni. Hadd jön ide. Jön ide ez a flamingo. Tudjuk, de még nem engedő, hogy megnyomjuk. Na most. Látod? Itt tanul kijön egy padló. Azon kell majd végigmenni. Mikor? Majd mikor engedid. Folyamatosan nyomjátok az elejét. Gyertek! Menj game over, vagy ki van? Nem tudom. Itt van mögöttünk ez a... Igen. Megnyomom. Oké. Ez hülye volt. Ne esetek le! Nem estem le. Gyertek. Igen, és most? Most gyertek. Én egész végig futottam. Én is. Én egész játék alatt futottam. Én is. Most merre kell? Most kisöcsém, Most kicsöcsi, mivel felszedtük a lilát, ezért az új embernek ki lehet nyitni. Az új ember! Olvasd el kérlek, hogy mi van ide írva, Máté. Ide? Vagyis, igen. Azon írva a név Waverly Mason, Montreal MTL-ből, Madridba akarja küldeni, az E-osztályba, ülés D3, dátum Dátum? 2016. Gyertek akkor, gyertek! Gyertek ide a sárga ajtóhoz. És ezt most az új gyerek nyissa ki. Hol a sárga ajtó? Jövök. Gyertek ki, és ezt most az új gyerek nyissa ki. Nyissa ki. Na, és várjál, mert van egy levél, amit ugyanúgy el kéne olvasnod. Ezt. Igen. jól vagy? Jól vagy? Hallod? Itt van a hátradőlt a székén. Most ezt nem mutatom meg nektek. Meg tudnám mutatni, de nem mutathatom meg nektek. De hallod, az gyerek hátradőlt a székén. Na. Olvassad! Már eltűnt. Eltűnt. Csak így hátradőltem. Okos vagy ember. Hallod? Hátradőlt.
direkt csinálja most. Én nekem véletlen volt, én nem tudtam. Na gyertek Én komolyan azt hittem, hogy ott... Na gyertek vissza. Na hova? Ez a telefon nem akar tölteni. Na hova kell menni? Gyertek ide gyorsan hozzá a morat. Ben. És most be... Nem, tévé. Szerinted itt a tévézni fogunk. Megnézzük az Oroszlán Király harmadik részét. Igen. Nem. Hát, Jól közeled máshoz. ide teleportált a izé. Micsú. Én vagyok középen, ti pedig a jobb és bal oldalon. Várjátok, mert nekem még nincs. Gyertek. Én Na, vagyok középen. én fogok itt vigyázni. Csak itt ott hátul. Ott arra néz ki. Mi pedig itt két oldalon őrködünk. Miért? Hát már, hogy jó legyen minden. Minden okés legyen. Minden rendben legyen. Halló, ez mi volt? Ez mi a franc? Keppi, ezt te is hallottad? Inkább elugorkodjál meg! Ez mi az a zöld gomba? Úristen! A zöld gomba! A zöld gomba! Úristen, leestünk. A zöld gomba, az mindenkit megesz. A zöld gomba, az lakistáks. Ennyi volt. Ennyi volt. Én kilépek a főmenübe. Na jó, ez Kepi volt. Ennyi volt a videó. Én Csapi voltam. Majd máskor találkozunk. Game over. Várjatok, én még nem köszönök ki, megvárom a főmenüt. Iratkozzatok fel a csatornámra, lájkoljátok, kommenteljetek, hogy milyen játékot játszunk holnap. Csőztök, ez Kepi volt.